Nagy-nagy szeretettel köszöntöm Önöket, köszöntelek benneteket a 8. alkalommal megrendezésre kerülő kistérségi napon. Külön nagy tisztelettel köszöntöm Fejmesi Zoltán urat, a Veszprém megyei közgyűlés alelnökét. Ebben köszönöm, hogy elfogadta meghívásunkat, és belünk tölti, remélhetőleg kellemesen, ezt a napot. Sajnos megint csak egy év kihagyásával tartjuk meg a térség településeinek együttműködését elősegítő, közösségépítő rendezvényét, de a lényeg, hogy ismét sikerült a települések több, mint felének eljönni, hogy még jobban megismerjük egymás hagyományait, értékeit és szokásait. Tisztelt Hölgyeim és Uraim, kedves barátaim! A fiatal költő Jónás Tamás írta a ma emberének egyik alapérzéséről: tudod, mitől távol, de nem tudod, mihez vagy közel. Én azt hiszem, igazat mond, és ha kicsit jobban belegondoltok, valószínű, ti is ezen a véleményen lesztek. Mert a ma emberek körül összezsugorodott ugyan a világ, legyőzhetők lettek a fizikai távolságok, és mégis bizonyos szempontból nőttek a távolságok, elvesztek, vagy elveszni látszanak a közelségek. És nem csak az emberi kapcsolatok közelségére gondolok itt, hanem egyáltalán a gondolatok, eszmék, életprogramok közelségére. Nagy örömmel és nagy tisztelettel jöttem el Önök közé, és először is Önök számára szeretném azt mondani, hogy le a kalappal azok előtt, akik mai napot erre szánják, hogy együtt legyenek, együtt ünnepeljenek, hiszen választottak volna valamivel kellemesebb időtöltést is, egészen biztos, hogy a vízparton, a Balaton mellett sokkal kellemesebb lenne, de azt gondolom, nem biztos, hogy szebb és nem biztos, hogy jobb napot élnénk át. Én köszönöm Önöknek, hogy eljöttek ide és ezt a napot erre szánják. Én arra mennék vissza és ahhoz csatlakoznék, amit polgármester úr is említett, hogy miért fontos az ilyen rendezvény, miért fontos ez a mai nap. Azt gondolom, hogy bizonyítéka lesz annak, hogy egy térség, hogyha össze akar fogni, akkor képes összefogni, és szép napot tud elérni, sőt, nem csak, hogy szép napot tud teremteni az itt lakóknak és a programon résztvevőknek, hanem azt is tudja bizonyítani, hogy egy térségnek az életképességét az bizonyítja, hogyha összefog, és így nagy eredményeket tud elérni. Miért mondom mindezt? Azért, mert a sümegi kistérség nem csak Veszprém megye, hanem az ország egyik hátrányos helyzetű térsége, és az elmúlt időszakban igencsak mostohaként bánt a politika a térséggel, és a más megyei térségekhez képest elég jelentősek az elmaradásai. Én azt gondolom, hogy ezen változtatni úgy lehet, ahogy ez a nap is példázza, hogyha összefog a kistérség, közösen adnak be pályázatokat, közösen fogalmazzák meg a céljaikat, és ezek a célok egyezőek a megye céljaival, egyezőek az ország céljaival, akkor biztos, hogy eredményre fog vezetni. A megye akkor, amikor a top pályázatok keretében átgondolta, hogy milyen szempontok szerint fogja a pályázatokat értékelni és bírálni, akkor az egyik szempont az volt, hogy a hátrányos térségek összefogását és azt a bizonyos lemaradást, amivel eddig bírtak, azokat a lemaradásokat csökkentsük. Ez egyértelműen azt bizonyítja, hogy ha a térség összefog, ha a térség települései összefognak és közösen adnak be pályázatot, projektet, akkor nagyobb pontszámokat érnek el és nagyobb eséllyel indulnak a pályázat megvalósítása tekintetében. Erre is eddig is vannak már jó példák, hiszen a mostani időszakban azt lehet mondani, hogy talán egy vagy két pályázat nyitott még a top pályázatok körül, és akkor az első ciklus lezárásra kerül. De azt elmondom Önöknek, hogy a következő évi pályázatok már most ősszel ki lesznek írva, tehát előrehozta a kormány a pályázati lehetőséget, és következő tavaszra már az új pályázati pénzek is rendelkezésre fognak állni. Tehát fel fog gyorsulni a pályázati lehetőség. Én azt gondolom, hogy egy jó összefogással nagyon szép pályázatokat lehet elnyerni, és le lehet hívni a költségeket. Én erre biztatom Önöket, fogjanak össze, hiszen ez a mai nap is azt bizonyítja, hogy a 21 településből a 11 jelen van, és össze tud fogni, egy célért tud tevékenykedni, akkor egészen biztos, hogy a pályázati pénzek lehívásában is össze tud fogni.
Nagyon Gabi, ne nagyon, mert hátra nem jól virának, hogyha söpörsz neki. Akkor majd kifárkáltam. Na gyűjjenek! Akkor annyira megijedtünk, annyira megijedtünk már. Szeretnénk, hogyha mégis kapnák egy bírálatot, kérlek. A bírálatot nem érhetünk. Utolér a sötrő, mindenki. A fogadtatásért már nagyon jó a bírálat. Mindenki. Már jó, már nem is merek szólni. Félelem a másik. A falusi kis tanyán, hogy írjanak. Begyűjünk. Már összesöpörtem mindenki. Hát eléggé hiányosan, de hát. Tölmossam! Elígyetek, húzzatok ma egy kis vizet. Miért csak? Hát te kapd az első, ne jöjjön! Hát a fűzre, lássék, pancson, én nagy